Videó már megy. Jó. Na. Köles leütöm. Megyünk úszra, mi? Ennyi a faszom. Milyen? Hallod, beütöm a mezőre, bazd meg. Ne! Ez kupak. Bazd meg, tényleg. Dani, figyeld a bót. Milyen bót? Csábi. Apa! Csábi. Nem merekedni akarok. Gyerünk, kapnunk kell valami kidobókat. Anyját, halljunk meg. A biciklit, tényleg kupák volt. Kupak volt. Ilyen azt a kurva! Tedd már vissza! De hogy hívják, még nincs 10 óra. Tényleg, ne. Még nincs 10. Tedd már vissza, hogy tudjak videózni. Na, rakd meg rám, bassz. Bassza meg! El az Tamás! Na! Várjál. Pusztulj el! Tedd már vissza! Ennyi a faszom, baszom, hajam. Pusztuljál most már! Halljál! Dani! Futok a kerék után! Így a legjobb neked! Hova megy a szej? Jó videó! Várjál, még veszem egy 5 percig. Hol hosszú lesz annak, na? De hogy így? De hogy is? Azt a kurva. Menj már, faszom, a nekem! Figyelj, Bazd. Hova ment a kerék? Taddira? Nem, na, rohadjak meg a nagyot rúgok alá! Rúgjál bele! Fogd már meg nekem, he! Várjál! Kurva nyeltört. Leszakad a jó bőr. Anyám! Bazd meg! Majdnem. Elszakadt a fogója. Mi van abban? Látod, mennyi kovon kaptam meg. Egy fülűporos üveg. Fülesnek azt Hozd már ide a fényre, mert nem látszik. Ennyi a faszomba. Mennyi is a fülő? fülj bele. Fülj bele. Kurva! Azt a kurva! Vigyük már ki a fényre! Pusztuljál tőle. Várj, majd én kiviszem. A kint összerakjuk, most látom valamit. Ez az Csaba, hozd, te hozd a kereket! Csupa chips. Úristen. De ide hozd a fényhez! Egy kerekű bicikli. Tanulj meg elkerekezni. Itt nem jó! Mutat kerekű. Nem adom. Itt már kezd jó lenni. Várjál, mutasd, megpróbálok vele elkerekezni. Nem áll. Nem bírod főzni. Hülye, eltörik a villat! Hát, az VTP. Kapartassál. Nem áll, hagyjad már. Jó, hagyjad már. Amúgy nem lesz baja. Csak a kereket kell majd berakni. Hülye bazd. Dani, hát! De olajos lesz a Tomi, nyomd már be! olajos lesz nagy. Látszik a fekete nadrágod? Hát látszik el. Kormány. Csaba, egy Jó, kerekezni vele. ezzel üljetek. Csábi. Dob már be! Várj, a kereket rakd be. Nem. Mi van itt téged szak? Ne rakd már. Ha még égett a gumi, Ah, bazd meg. sörös. Faszomat. Hát most inkább menjél vele, mint hogy jó rag lesz. Ez a legjobb kerék, kom. Tessék. Ez VTP 2010. Hát ezzel... Figyelj meg, és mondjuk éppen nem jön a kézünk. Mennyi? Ó, most már belég lesz. Dob már! Hagyjad már, basz meg. Miért nem egyenesen mentél? Mi nem egyenesen mentél? De... Nem szabad. Nem dobom be. Vedd már ki szegénynek a bicikliét. Kidobta bele. Világ. Dob le. Ennyi már szarja. Világ, dob le. Vigyázz! Virág! Dobjál! Jó Isten! Szopjuk a faszomat. Majd kiveszem neked, nem biztos. Nem bírom! Halljál! Tényleg most a Menj a faszomba, buzi. hagyjuk most már tényleg.
Gyere ki a kurva anyádat! Ide van. Gyere ki, geci! Segítek, hagyja ott a gaza, izé. Rakd be. Harag be. Nem kell, adj! Akkor add ide. Egy kerekezik. Ne! Gyere, csak akarok veled beszélni. Pillanat. Pillanat. Nem nyúlok hozzá. Jó? Jó, csak na mondjad, Kuku.